Sziasztok, mi vagyunk FrontedX, ez az első videónk, Minecraftról fog szólni, és ha tetszik, nyomjatok egy lájkot és iratkozzatok fel. A barátommal vagyok, Georgieva. és én vagyok Isti. És ebben a videóban egy olyan Minecraft cuccot akarok megmutatni, egy olyan kicsi házat csinálnak egy első videóra, ne csinálják olyan nagy hülyeséget. És akkor kezdjük is. Na nyilván meg mit akartunk? Az első kreatív lesz, csak úgy alapból most. 5 10-et raktál? Nem tudom, meg 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, még csak egy kell. 10, jó? Ide megint 5-öt. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ide egyel többet tettél. Jaj, nem. De számolj meg, fogadj. Látod? De mondom egyel többet. Ja, bocs. Hát elmúgy is kellett volna, de hogy kanyarodjunk be. Kanyarodjunk be. Nem vagyunk be a kanyarodni, kurva. Jó, ide is 5-öt. Így. Ezt már a házat csináltam egyszer, csak most megcsinálom még egyszer. Hát félig csináltuk meg azt is, mert már untuk. De most megcsináljuk meg. Már van úgy más tervünk is vele. És minden. Hát ez most egy ilyen házépítési videó, hogy építsd meg a házadat, és ez ilyen még egy ilyen kicsit gyenge ház, mert most kezdjük se. Na. Divat, érted? Zsuzsi, valahol hagyják ki ajtónak is helyet. Ja tényleg, te komolyan. Ja, itt hagyok, ne. 3. Így, ugye? Igen? Így volt. És ide akkor csináltunk. Olyannal? Ilyen nem. Nem, világosan. De csináljuk ilyen sötéttel. Nem áll így jobban. De biztos. Biztos. Paplovag. Lovag. Jó? Jöjjön, menjél már. Nem gondolkoztam. És miért te megy most az bit? Így nem jobb? Jaj, de. Így legalább egy vonalban is van. Na, mit akartam? Ja, itt neki fogtam. De világosan csinálj. Én mondom világosan. Ja, bocs. Ja. Kíváncsi leszek, akkor már nincsen tervünk vele. Nézd meg, ilyen nincsen. De van. Már volt. Isten. Ócsin. Minecraftos minden. Így menő? Csak az egészet mondom. Öcsém, drága jó. Hogy van felfogás. Ikunuku. Ikonok. Na így már jó. Így már zseni. És itt még ott is volt egy ilyen. Ne, ott hagyjad, ott üvegni. Hát te mondod, még mit kell csináljuk? Ja, és te itt be kell tenni sötétbe. Sötétből gréve. Csináljuk így. Így nem jó? De. Nem jó. Nem, kicsit össze-vissza. Nem mindegy, akkor csináljuk így. Nem. Így jó lesz. Na, így jó. Só, helyen nincsen. Jó? Így sem fölsőt megint egy. Ja, nem oda, ide. Megint elrontottam valamit, igen. Mondta.
Nagyon gyorsan mozgok, már össze vagyok zavarodva. Milyen ablakot tegyek, ilyen vastagot Olyan. vagy? Ilyen? Olyan vastagot. Pont kiválok. Öcsém, milyen csattan. Hallatszik mi? Hát, hallatszik. Nem sokára lesz kameránk is, csak na. Első videó. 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 Valamit nem csináltam. Ja, de jó. Itt nem csináltam meg. Most nem csináltam. Miért te azt mondod? Van egy ötletem, ha így nem jön. Látod, egy profi vagyok. Még mit kellett csináljunk? Ajtót rakni? Ja. Bétetőzni. Ó, hagyjad Ilyen ám. lépcsős tetőt rakják. Tudom. Igen, van ilyen kék-fekete ilyen gyapjúból. Kicsit lennébb húzom. Hát ti most azért nem halljátok a zajt, mert Georgie most fejhallgató most. Ő most el van. Ja. Tudjátok, hogy ki sor. Ez most az olyan, hogy ez most csak házépítés, ahogy akarjátok, úgy rakjátok a padlót mindest. Ha csak akarjátok tényleg utánozni, akkor itt ezen a részén 10-et tettünk mindegyiken, és itten ezen a szélén, Itt a sarkainál, itt a sarkán, 5-öt tettünk. és onnan már lássátok szerintem. Annál már ti csináltok a dolgokat. És ahogy Milyen akarjátok, úgy gyapjút rendezitek, tegyünk? De de milyen most gyapjút tegyünk? legyünk kék-fekete most. Kék-fekete? Ilyen négyzetekbe. Na meg van egy ötletem. És egy videót én játszok, és a másik videót meg ő játszik. Isti játszik. A következő videót ő játszódja. Következő, nem tudom... Aztán lesznek multiplayeres játékaink is. Ja, lesz Cségó is. Csak Hát most ti, Minecraft-ot. amilyen játékot szeretnétek, írjátok meg kommentbe. Jó, nem mindegy. Ne. De nem így, egy menő lesz. Ha mondjuk így jó. Ami de lesz mindegy X. Ha mondjuk legalább Frontier X. Úgy is. Hát de nem? Ja, Frontier X. X-Men. Nem lesz, nem az a játék, nem lesz. Csak akkor, amikor jobb gépünk lesz. Akkor fogunk X-Men-nel is játszani, hogyha azt mondják. X-Men? Hogyha ti mondjátok. Hát azon a X-Men itten úgy menne hallani, mint a húza. Hát nem. Szar játék, már végigvittem. Tényleg. Aha. És easy volt. Azt hittem, hogy csak én vittem végig. Easy volt, mint a pöcskenőcs. Na meg. Ne úgy. Ne, meg csak. Akkor csináljuk meg most már így. Így. Mi rakszod most így ilyen? Hát ilyen csillár. Csillár, ami világít. Középre raktad? Valami olyasmi. Igen, középre. Jó? Még egyet hagytam, hogy le sem bírtam. Na. Akkor... Ide tegyünk egy polcot. Na. Ha nem? Vagy nem jó? Már csak így egyik felére így jó. Nem, olyan régebb csináltam, én nem meg. Nem. Könyves szóba. Nem, ez menő lesz, nézd meg. És két ajtót, mi? Nem. Hol van az a izének? Itt van ez. Vegyünk el egy széket. Hát az is szép. Hotel, hát tudom. Nincs elég kell. Soha ilyen nincs. Csak egy ilyen ülőke. Ülőke. Ne is, meg Isti. Ezt tegyük ki, nem kell. Menjünk, ezt elveszünk. És egy ilyen... Tudom, asztalt is lehet. Azt akartam.
Így legyen egy kicsi asztal is. Na, ez így jó. János. Most aztán kommentekben ne írjátok, hogy most így nem lett jó, mert ti úgy rendezitek be, ahogy ti akarjátok, hogy így a berendezés nem lett jó, mert Na, mi csak úgy csináltuk, hogy na, fizika legyen egy kicsit benne. fizika. Hát ebben sok fizika van, az izé megáll a levegőbe. Mi áll meg a levegőbe? Hát né. A várjál, Isti. Jó, csak mondtam. Meg sincs csinálva rendesen. Itt, Csak hogy legalább lássunk, mert ugye nem tudom, hogy kell leírni akkor. Így jó? oda még rakj egy széket, hogy legyen Ide? arányos, igen. Tényleg te? Így ne. És oda is. Hát de mondjuk így nem muszáj. Így a fél oldalára lehet tenni így az ajtót. Hát de így mellőle. Ide tegyük még ide? Hm? Tegyünk még egy asztalt ide? Tegyünk. Dizé. Na, itt kezd. Rakjunk ide kályhákat. Vagy a kályhákat ide rakjuk, ne aztán, jó? Nem, mert valahogy itten valahol tévé lesz. Hogy így itt a szélén. Ja, tényleg. Így ott nagyban. tévé. Ide rakjunk két ágyat, csak a tévéket. De ne... Hát te nem, ez emeletes lesz. Ez két részes ház lesz. Ha mi? Már nem tudom. Már legyen a menő. Akkor fönt lesz a konyhaskék. Nem, A itt konyhaskék. lesz. Itt lesz a konyha? Aha. Fönt lesz akkor a szoba. Ott a szobák, fürdős, Itt ilyen. lesz ez a konyha. Igazából vagy És? igazán van. Igazad van. Mondom mi? Na, mit akartam tenni ide? Ide akartam tenni egy... Ja, nem ilyen toppába, sorry. Nem ide akartam. Oda akartam menni. Hello my friend. Sorry my friend. Sorry my friend. Ide Szopi. Szopika a bakkecske. Áme? Már elnézést a csúnya beszédét, de na, mondjuk ez nem csúnya. Né, ez lesz a izé. Mosogató! Ez kagyló. Kagyló! Az lesz a kagyló. Ez lesz a lövő. Köpöcs. Na, ez kell, ez kell. És oda rakunk Nem, egy ide. csesztet, az lesz a hűtő. Nőttő. És ide Így rakunk ide, itt vágjuk a hülyeségüket. Így vágjuk az ételfő. két csesztet, rakjál egymást a teljes az Így, ez a hűtő. Ezt már nem lehet tudjuk kinyitani. venni. Nem baj. Most csak úgy jól néz ki, na. Oké, my friend. Hát Helman. Ide hogy lehet beírni? Azt a crafting table-t rak ki onnan. Mit? Crafting table-t, az úgy is olyan konyhában nem Ez? való. Nem, mondom, Ja, ez jó. Hoppá. Valamit vagyok én. mondom a crafting table-t rak ki onnan. Csú, mennyi vagy van. Na, így tetszik-e? Igen, Örülsz. igen. Na, ám, mit akartunk csinálni most? Ide rakjál Eddig már pár mennek. ablakot, ide rakjál két ablakot le. Ide? Ide így. De ne, itt nem ablak lesz, ide legalább vágod a izéket, érted? letesszük. Jaj, tényleg te. Hát úgy csináltam. Na, most mit akartam csinálni? És Emeletek. tényleg, így fogunk felmenni az emeletre. Tényleg. Megvan ez is. Vaj, de mini. Vagy csipute. Csipute. Vaj, de mini, ujjjj. Na, meg legyen egy olyan nagy plazma. Ez lesz a plazma tévénk. Aha. De az fönt lesz te. De itt lent is lesz. Így nem jó? Fönt lesz, mondom. Hát itt lent is legyen egy. Legalább tudjanak De tévézni. akkor ne akkor plazma lesz. legyen, akkor itt csak egy kicsi régi modi tévé. Fekete-fehér. Ah, fekete-fehér. Ide rakjál még egy asztalt. Nem úgy te. Csó, mennyibe itt van? Ne, tegyünk kettőt így. Igen, és arra rakjál két ilyen blokkot, mint hogyha az lenne a tévé. Ez ilyen jó. Ez ilyen modern tévé most, ugye? Ugye itt is legyen. Úgy. Ne, így elrontoljuk az egész. Úgy. Hát oldalba is lássák meg most olyan tévén. Mindegy, ez a lényeg, jól nézni. Így már menő. Hogyha nem tudjátok, akkor ezt Ám, nézzük. ott a csillár, adjál békén. Á, nem, na engem mit érdekel a csillár. De így már itt túl nagy, így már a tévé nem. Így, Így ez Tetszik. olyan régi fajta. a régi fajta. Hova teszik a gombot? Akkor rakjad na fönnéd. Gombos telefon. Drága jó Istenem, mennyi bajom van már. Tényleg.
Mit akartam csinálni? Tévé. Nem, tudom már. Azt a piculál. Penny. Okos megoldás. Penny volt, okos megoldás. Rág belez meg. És te ekkora tévét akarsz lerakni? Nem, meglátottam. Vagy Tütüt. pucsi. Ne, vasból ugye? Gombos telefon. Az kő. Kő, így is van. Így is jó. Ha nem tetszik, ne nézz. Ez a modern tévé. Csillag, aki van. Kicsit félnék. Ami... Hát már így éri a tévé. Hát de nem muszáj olyan nagy. De muszáj. Hova tegyük? Já, mert megint el kell vegyem. Hát logikus. Le kell rakni. Te engem szíva? Nem teszivatsz, mert soha nem azt csinálod, amit kéne. De mert nem a középről kezdtem. De megint itt a közép, ugye? Na mondjuk itt is a közép. Öcsém, drága Jost. St. Crafting table. Öcsém, már nem tudom nyomni a gombokat. Na, kikészültél. Ja. Jó, középen Na itt ma menő, nem? Igen. Már jó, szép, gyönyörű ház. Már. Luxus ház. Luxus. Luxus. Na, most legalább fölül nem is kell csillát rakni, mert ez ilyen padló világítás lesz. Ja, tényleg. Hát de mások akkor rálépnek, meghalnak. Ahol menjen. Meghalnak. Betelik alattuk. Látszik, hogy én nem Minecraftoztam. Úgy nyomom a gombokat, mint a izé. Da. Jaj, drága Isten. Jaj, drága Isten. Eddig se is megszólítasz. Drága szörmány. Ször. Kurva. Na jó. Legyél a hülyeségbe. Azért néznek, hogy föl Ja, tudunk ám meg- jönni, mert te akkor átszízész, hogy Na, bula. na éppen, Jaj. hogy fölférünk, jó? Ha így jó. Jó, jó, így mondom, jó. Megcsinálom itt a falat. Hát szabadba akarsz aludni? Esik Szabadba. az eső. Ázik a mező. Na jó, akkor... Ennyi lesz az első videó. Következő részben folytassuk az emeletépítést. Ja. Ha tetszik a videó, akkor nyomjatok rá egy lájkot és iratkozzatok fel. Na, sziasztok! Sziasztok!